Sziasztok! Én nem akarok különösebben itt összefüggésekre rámutatni. Pusztán, ha eljátszuk a gondolattal, hogyha én mondjuk egy kormánypárti szavazó volnék, milyen szemmel kellene most néznem a Fidesz munkálkodását, amikor futószalagon buknak meg ezek az egyházi emberek, akik a kormányhoz közel álltak, és irodákat szenteltek meg áldottak meg mit tudom én, mit csináltak, és hirtelen, amikor a főnit kérdezik, azt mondja, hogy mi is volt a mondás, hogy erről az egyházat kellene kérdezni. Hát nem tudom, szóval, hogy ha nekem te ennyire emberem vagy, hogy irodákat szentelsz fel, stb., akkor nekem azt hiszem, hogy érintve kell, hogy érezzem magam, és bizonyos fokú felelősséggel kell, hogy gondoljak erre az esemény sorozatra, mert hiszen azért itt nem voltam tisztában azzal, hogy kiket engedek közel magamhoz, vagy ha igen, az még nagyobb baj. Tehát egész egyszer nem lehetnek a kormányhoz ennyire közel ilyen magánéletű emberek, akikről ilyesmi kiderülhet, hiszen én hogyha a miniszterelnök volnék, én igyekeznék feltétlenül emberekkel körülvenni magamat. De ez csak az én személyes gondolatom. Na most, mintha én egy kormánypárti szavazó lennék, azért nagyon érdekes volna számomra az, amit mondjuk Matolcsy úr mondott ezen a közgazdász vándor konferencián, hogy ugye kitoltuk a hosszú távú célokat 2040-re most már, és hát az elemzők azért azt rendesen elmagyarázzák a jó népnek, ha valakit érdekel, hogyha egy kormány, vagy bárki onnan a jövőről beszél, akkor ott baj van. Méghozzá a jelennel van baj, a jövőről meg bárki tud beszélni, ettől ugye semmi nem különbözteti meg Gálvölgyi János időjárás jelentős műsorát, ahol azt mondja, hogy vagy nem, vagy lesz meleg, vagy nem, de az biztos. Hát itt is majd kikerülünk valamikor a kakiból, de most már 2040-re, tehát ez nekem úgy hangzik, hogy az már nem az én gondom. Na most, ha valaki arra lobbizik, hogy jövőre lejár a mandátuma, tegyük fel, és tereli a felelősséget, tolja el a felelősséget, ezt egyre többen veszik észre, nekem ez megint egy koporsószeg, és egy újabb öngól. Nem helyes, nem elegáns ez a fajta kommunikáció. El kell ismerni, ha részünk van, hogyha baj van, főleg, hogyha egyikünk a háromból a pénzügyi tanácsnak tagja, nem csak a Magyar Nemzeti Bank élén, hanem ugye pénzügyi tanács élén is a három között egyik az én vagyok, akkor azért azt el kell ismernem, hogy ebben voltak gondok. A más kérdés, hogy ő bírálattal illette 23-ban is a kormány munkáját, nem volt mindig egyetértés. Erre a főni azt mondta, hogy ne legyen vita, ne legyen vita. Az a fontos, hogy ne legyen vita itt a miniszter úr és köztem. Hát ha viszont nincs vita, akkor most vagy öri-hari van, vagy egyetértés. Ha egyetértés van, akkor nyugodtan lehet szerintem ezekre a kérdésekre válaszolni. Aztán ugye Köcse, most elpoénkodtuk Köcsét, láttuk, hogy a főni izmozott, és meglehetős hanyag eleganciával ledobta a rongyot, és megmutatta, hogy bármely pillanatban szülhet, jöhet a baba, és egy ilyen, hogy is mondta Potyondi Edina, egy ilyen konzi apuka stílust vesz föl Magyar Péter rendiségével szembe, hát nem tudom. Lehet, hogy ez tényleg jobban felizgatta a nyuggereket, mint az akciós Farhát, de nem akarnám én a nyugdíjasokat bántani, hiszen azért van elég bajuk, lássuk be. Szóval azért van itt baj, tudod, és lehet itt viccet faragni, sok mindenből, srácok. Lehet itt az arroganciát elütni poénnal, de mi lesz, hogyha a népnek elmegy a kedve a viccelődéstől? Az enyém már például nagyon elment. Tehát én értem, hogy a magyar emberek humora az fékezhetetlen, és nagyon jó az, hogy ennyire vidáman látjátok azt, hogy szivatnak bennünket, de tudod azért, hogy is mondjam, csak ezt többször mondtam, hogy az emberek inger küszöbe igencsak fel van tolva, és nem gondolom, hogy örökké lesz kedvük viccelődni, és nem gondolom, hogy az egy elegáns válasz, hogy ne oktassunk már ki egy egészségügyékért felelős államtitkárt, aki kórházigazgató is volt, ne oktassunk már ki egy ilyen szakembert egy hőmérővel. Hát kérem szépen, ha egy ilyen szakembert ki lehet oktatni egy ilyen hőmérővel,
hát ott azért készen van a baj, tetszik tudni? Mert itt nincsenek közgazdászok, akik véleményeskedjenek, és azt mondják, hogy nominálbérek és vásárlói kosár és társadalmi olló és kontraproduktív. Kérem szépen, itt egy kibaszott hőmérő van, amit az utolsó hülye is lát, hogy mit mutat a hőmérő. És ezt rohadt nehéz kimagyarázni, tudod? És rohadt nehéz kimagyarázni egy penészfoltot, és rohadt nehéz egy olyan politikussal komolyan viselkedni és vitába szállni, aki nyáron ahelyett, hogy egy luxusjaktól rigatozik, mindezt megmutatja a jó népnek. Ez rohadt nehéz. És visszatérve Köcsére, ugye, ha választani lehet, hogy Gyurcsány vagy Magyar Péter, hát kérem szépen, majd a nép az választ. Igen, választ, csak az a rossz hírem ezzel kapcsolatban, hogy Magyar Pétert fogja választani, sajnos, igen, bármilyen rossz hír ez a kormány részére is, ez az ellenzék bizony összeállt. Egységes. Nem egy széttagolt, széthúzó, nyimnyám, töketlen ellenzék valamiféle parizerezős dumával a parlamentben, hanem azért ez a srác, ez fáradhatatlan. Ez az ember megmutatta, ez az ember lépésről lépésről, hogy ő mondja tégláról téglára, azért visszavesz dolgokat, kikövetel dolgokat, és már is olyan változást ért elő, például az egészségügyben azért visszakerültek a WC papír gurigák elég gyorsan, meg a fertőtlenítők, meg azért az is mekkora öngól, hogy az lett neki mondva, hogy csak munkaidőben látogathatja a kórházakat. Hát egyrészt neki ezt nem mondja meg senki, másrészt meg ugye mi az, hogy munkaidő, hát egy kórház 0-24-ben dolgozik, szóval ezek az öngólok, tudod? És az a cinizmus, amit én annyira gyűlölök, amit látok politikus arcokon, ahogy a pofánkban röhögnek, amikor azt kérdezzük, hogy tényleg azt hiszitek, hogy a legnagyobb gondotok a klímahiánya a betegszobákban? Tudod, tehát ez a pörkölt, szaftos, zsíros, nem törődöm közöny, amivel elütjük az élét olyan kérdéseknek, amiben mások belehalnak, amiközben mások sanyarognak, amiközben mások nélkülöznek egy-egy ilyen feszítő kérdéssel is. Az a probléma most szerintem, hogy a köztudatban ez úgy van benne, hogy egyszerűen el van magyarázva. Én is erre törekszem minden videóban, hogy nem használok véletlenül sem közgazdász kifejezéseket, nem kalandozunk el a pénzügyi útvesztőbe, nem beszélünk stagflációról, stb. Hülyeségekről, olyan kifejezésekről, amit véletlenül is esetleg valaki nem ért. És Magyar Péter ezt mondja: uraim, hány óra? A járatok 40 akárhány százaléka rendszeresen késik. Statisztika. Azt mondja Jánosnak, gyere, ülj fel velem a vonatra, és sőre nézzük meg, mi fog történni, és nem megy el. Haver, hát kivágtad magad alatt. A saját koposodba ütögeted a szöget. És tudjátok, ezt csak egy arrogáns kormány tudja nem észrevenni, nem reagálni az őrá leselkedő olyan fajsú politikai ellenfélre, mondjuk, mint a Tiszapárt. Nem értek mindenben egyet, de látom az erőt ebben, látom azt, hogy itt azért van egység, és szerintem én a kormánypárti szavazó volnék, én azért elgondolkoznék azokon a gyomorforgató válaszokon, azokon az agymosott, szarkasztikus, a kérdések valódi élét elvevő reakciókon, mint ezek a zsíros kacajok, ezek a vádak és a sorra megnyert kiigazítási perek az állami médiával szemben, ugye ezekkel a szócsövekkel szemben, és annyi, de annyi rossz pontot hoz az, ha valaki gőgös és arrogáns és elbizakodott, és még mindig azt látom, hogy ez a kormány nem látja, hogy mi fog vele történni, még mindig. Nem akarja látni, nem akarja tudomásul venni, és olyan válaszokat ad az újságírók kérdéseire, amelyekre egyenként is a bicska kinyílik az ember zsebében. És mondom, nem csak az egyházi emberek, akikről kiderül ez az, hanem így az egész összesen. Tehát most is kigyulladt egy motorvonat. Semmiféle reakciót nem látok a közlekedésért felelős minisztertől. Ugye János nem mondja azt, hogy ez vagy az. Tehát, hogyan mondjam csak, azért az hiányozna
hogy ilyenkor felbukkanjunk, megjelenjünk, és ugye ezt a kínai hitelt is meg kell magyarázni, és ahelyett most megint egy újabb hitelért vannak oda, újabb hitelért tárgyalnak, és ugye azt mondja a főni, hogy ez a gazdasági semlegesség, tehát mi igyekszünk jóban lenni mindenkivel, és ezzel mutatni Magyarország szuverenitását. Magyarul ez a pénz is jó, meg az a pénz is jó. Na de hát kérem szépen, ezt már nem hiszik el az emberek azért egykönnyen. Tehát azt azért ne gondolja már senki, hogy egy olyan uniós pénzt, aminek átkozottul alacsony a kamata, nagyon-nagyon kedvező, vagy vissza sem kell fizetni, azt ki lehet váltani egy olyan hitellel, amit Kína ad. Ki lehet váltani egy olyan pénzügyi konstrukcióval, ami máshonnan érkezik. Tehát elnézést, azért mi a NATO tagja vagyunk, még gazdasági közösség tagja vagyunk, tehát milyenféle semlegességet hirdetünk itt, miről beszélünk. Egyszerűen értelmezhetetlen az, amit lehet hallani is. Nem csak számomra, ezt nem csak én mondom, hát hogyha meghallgattok ezzel kapcsolatban megszólal embereket akárhol, egyszerűen nem igazán értik, hogy hová kell ezt tenni. És eközben ugye Matolcsy György valami olyasmit mondott, hogy Magyarország harmadjára is irányt tévesztett. Ugye? Nagymárton meg valami olyasmit mondott, hogy humplik mindig vannak a gazdaságban. Hát beszéltem már a humplikról is, beszéltem már arról is, hogyha egy ország harmadjára is irányt téveszt, akkor de kérem szépen, akkor ezek nem az, hogy akkor lemondok. Ez nem az, hogy akkor elköszönök, akkor nem az, hogy hazaértél, töröd meg a lábad, és akkor viszlát. Miniszter úr, köszönjük. A közlekedés romokba, akkor köszönjük szépen, vegye már ezt el valaki, vagy üljön már ide valaki más, vagy irányítsunk már ide valami pénzt. Apropó pénz, azt mondjuk, hogy a 12 milliárd az így csücsül, csak arra várunk, hogy ezt magyar vállalkozók az irányzott fejlesztésekre nem elég gyorsan le fogják hívni, és hogy minél hamarabb le tudják hívni. Na de kérem szépen, a lehívás, meg e között azért ott vannak a követelmények, a jogállamiság betartatásával kapcsolatban, stb. Tehát ezt a pénzt nem véletlenül nem lehet lehívni, hát bizonyos követelményeket teljesítenie kell az országnak ehhez. Csak hát erről megint nem beszélünk. Tehát, hogyha most egy első ember az országnak nem ad mondjuk teljes körű tájékoztatást, akkor miért ad egyáltalán valamiért? Tehát az nem megoldás, hogy azt mondja, hogy akkor kérdezzék meg a Facebookosaimat, miért törölték Bese-atyát olyan villámgyorsan a köreimből. Megmondom miért. Azért, mert a többi dologgal kapcsolatban is ugyanez a jelenség, nem akarunk felelősséget vállalni ebben az országban, semmiért se. A közlekedés az kitűnő, a tömegközlekedés remek, kérem szépen egyre több klímás szoba van a kórházakban. Mi az, hogy egyre több? Egyre több, kettő, mennyi volt tavaly, mennyi az idén? Hát jöjjön valamiféle számadat, mert nem megyek olyanba bele, amiről nem tudok. Ha meg tudok róla, akkor lássuk a tényadatokat. Tehát miért van az, hogy a nép ezt nem így érzi? Tehát miért van az, hogy valamiféle álomszerű ködről van itt szó, és minden jó, minden előre megy. Magyarország fejlődése az Európai Uniós tagállamoknak az első harmadában van a fejlődési ütemünk. Hát kérem szépen, ez a növekedési ütem, legutóbb azt hiszem, Bot Péter Ákos azt mondta 1,5% már, az előirányzott 4 helyett. Kövezzetek meg, ha tévedek, most ezt fejből mondom, de majd a kommentelők akkor írják be. Szóval én csak azt kérdezem, mi van, hogyha az embereknek elmegy a kedve a viccelődéstől? Tehát mi van, hogyha mondjuk nem csak a Potyondi Edinát fogjuk megnézni, aki elüti ezt egy remek történettel, és remek éleslátással fest nekünk egy olyan politikai portrét, ami épp az aktuális helyzetet kitűnően tükrözi. Tehát jót nevetek ezen, én jót nevetek itt az USA-ban, de hadd kérdezzem már meg, ti miért nevettek olyan jót ezen? Hát ez a ti bőrötökre megy. Ez benneteket érint, rólatok szól, és emelik ki az ezreseket a zsebből. Tetszik tudni?
csak ezeket a vicces szólamokat le kellene fordítani a hírvilág nyelvére, és meglátjuk, hogy ez a különadó mi, meg hogy ezt az iskolát miért zárták be tanévkezdés előtt egy héttel, meg hogy mit művelt ez az állam, vagy ez az egyházi ember, meg mit művelt a másik, meg honnan a francból kerülnek elő ezek a Besék, meg Róbert atyák, és lehetne még sorolni a neveket, én senkit meg nem akarok bántani ezzel, de ez mind kitüntetett ember. Az a paraszt is, aki felrúgta a kisfiút. De erről is beszéltem mindegy videóban. Tehát én csak azt mondom, kedves emberek, hogy nem lehet mindent elütni egy felhőtlenül szárnyaló kacagással. Mert ez a kacagás, meg ez a mosoly szerintem nem őszinte. Ez az igazság. És én értem, hogy ebben lehet túlnézni, meg kell is. Értem, hogy az emberek szemét ki kell nyitni, meg értem azt, hogy a kabaré, meg ez a fajta szatirikus humor, ha szabad ezt mondani, mindig féligasságokat rejt magába, sőt megkockáztatom, hogy a teljes igazságot ott rejti magába, csak ez kicsit olyan, mint a gazdaság nyelve, hogy nem mindenki tudja ezt lefordítani hogy saját magának, hogy hú bazzeg, hát itt azért gond van. Meg hú basszus, ez tényleg rossz. Tehát amit a Magyar Péter művel, az nagyon egyszerű. És igen, hőmérővel kérdez föl, mert elég hozzá egy hőmérő, és ez szomorú. És ha van egy karórád, az elég a MÁV-hoz, hogy megmutassa. Meg hogyha van egy napi lapod, abban ott ég az a motorvonat a képeken, meg lehet nézni. Tehát igenis nem az történik valószínűleg, amiről idilli állapotokat említ mondjuk a kormány adott esetben, és hogy nem unják még, tehát mondom még egyszer, ha én kormányközeli lennék, vagy kormánypárti szavazó, én unnám már azt, hogy még valami kiderüljön az én szeretett kormányomról. Még egy ilyen, még egy olyan eset, még egyebb, még ez, még az, és tudjátok, egy picit annak az agymosásnak azt hiszem, hogy már most valahogy én érezném a végét kormánypárti szavazóként, hogy ez most miért kell egy gyerekek, meg ez most miért van. És tudjátok, szerintem nagyon sokan ilyen közel vannak a hátraarctól. Ilyen közel. És ilyen közel vannak, és szerintem, amit a Tisza párt bevezet, nagyon érdekes volna, ha erről adatokat tudhatnánk meg. Ha tényleg beindul ez a digitális gyóntatószék micsoda, hogy névtelenséget kérve, jogi segítséget felajánlva olyanoknak, akik tényeket tudnak felhozni, és perképes dokumentumokat, vagy történeteket tudnak mondani, ha jól értettem ennek a forróvonalnak a lényegét, nagyon-nagyon szívesen meghallgatnám, hogy mik ezek a hívások, és nagyon-nagyon érdekes dolgok. Szerintem nagyon-nagyon érdekes dolgok fognak még ott kiderülni, és ezt csak azért mondom, hogy akik ilyen messze állnak már csak a hátraarctól, ez nem olyan sokám. Ez nem olyan sokám. És amikor azt mondom, hogy Magyar Péter és Viktor közt 500 000 szavazó van, azt mondjuk már most nem nagyon lehet a pocak mögé rejteni, meg ledobjuk az égünket, aztán tudod, meg mondunk egy-két indián mondást, meg kanyarba kell előzni. Igen, ez a gazdaság kanyarba előzött, nem is tudom, kitől kell idéznem, és akkor, hogy ott érdre. Nem olyan sok az a 500 000 ember. És tudjátok, én azt mondom, hogy van itt egy olyan fajsúlyos, egységes ellenzék már, akinek a szava elhallik, és tudjátok, ez már nem vicc, ez már nem paródia, és az embereknek szerintem most van az a pont, hogy el fog menni a kedve a viccelődéstől, és szerintem mindenki megérdemel már most egy jobb rendszert, egy jobb életet, egy icipicit, én azt gondolom. De mondom, ez az én személyes feltevésem. Remélem, hogy így van, srácok. Köszönöm szépen, ennyi voltam. És mondom, ez csak a beszéddel kapcsolatban. Megint az általam annyira utált, mondom még egyszer, arroganciával kapcsolatban. Ezt a stílust én megengedhetetlennek tartom. Én mindig utáltam a parlamentben ezt az arroganciát. Utáltam a kormány részéről ezeket a zsíros, elhízott mosolyokat,
ahogy a kérdést tovább passzolják és lejjebb passzolják, és ahogy soha semmire nem kapunk választ. Szerintem ebből van mindenkinek elege van. Mondom még egyszer, sziasztok, minden jót!